Legyetek áldottak szerencsések a jó Istentől! Ebben a zenével szeretnének kedveskedni az Alennek 32. születésnapja alkalmából Németországból. Most speciál kedveskedik felé a drága édesapja, a Csabi, kedveskedik még neki az Ági, és kívánom neki a drága jó Istentől nagyon-nagyon sok erőt, egészséget, boldogságot, nagyon szép hosszú életet. Egyben a zenével speciál ki szeretné fejezni a drága édesapja Csabi, hogy mennyire szereti, mennyire fontos a számára, és hogy ő a szemefénye. Alá adja jó Isten, hogy még sok számos évek keresztül tudjon felét kedveskedni a drága édesapád, aki nagyon-nagyon szeret téged. Legyetek áldottak szerencsések a jó Istentől 100 éven keresztül. És innen mondja a drága édesapád, a Csabi. Da vissza, te magtál is a valé. Jöjj ki születésnap, de szép ünnep. Jöjj ki a fiam, köszöntelek itt téged. Jöjj de téged. Kívánom örömet, nagyon sok legyen, fiam, boldog legyél. Jaj, de fiam, boldog legyél. Jaj, kedvem a dajazé. És te mondod Alen a drága édesapád felé, a Csabi felé, legyetek szerencsések! Jaj, de apám, azért vagyok, aki vagyok. Jaj, mert te utánad is, mert te vagy. Jaj, de ismerte vagyok. Legyél figyelmes, Alen, hogy mit mond a drága édesapád, aki nagyon szeret téged, és büszke, hogy ilyen fia van. Tudod, fiam, mindig itt leszek melletted. Jó idő, gondodba jött, és sosem eled. Jó idő, sosem eled. Jaj, de fiam, a boldogságom, jaj, az élet. És innen mondja Alen az Ági, aki kíván neked nagyon sok erőt, egészséget, hosszú életet. Alen, amit kívánsz az életedben.
Jaj, de ez és te mondod, Csabi, a drága fiat felé, az Olem felé. Adja az Isten, még sok számos éven keresztül tudjatok kedveskedni egymásnak. Jaj, de büszkeséggel